talán már mindenki észrevette, hogy gyermekeink szeretnek szlengekben beszélni. Most már egyébként mi is átvettük ezeknek a használatát. Ám van nekünk egy Lackó Jánosunk, aki költészetében bátran használja ezeket, nem kis kritikával övezve. Jó reggelt kívánunk! Jó reggelt! Jó reggelt. Mit kezdted el beleírni a verseidbe ezeket a szlengeket? Hát igazából talán ez a fajta szembenállás, hogy itt van a tiszta nyelv, ott meg a szleng, ez annyira nem is mondható, hogy vett tisztán létezne. Van egy történet, egy spanyol pap utazott rendesen kemény gallérra, meg minden a metrón, és egy ilyen vagány bőrgyerek, talpig bőrgyerek így odaszólt neki, hogy na mi van valjukám? És akkor visszaszólt neki, hogy mi van macsókám? És utána mi történt? Nem az, hogy hanem elkezdtek beszélgetni, és aztán egész jóba lettek. Tehát, hogyha a beszélgetésbe elegyedünk ezek fölött, a nyelvi korlátok fölött, akkor szerintem egész jól megértjük egymást, csak amikor vegy tisztán valaki írja, hogy non cool, vokcsa, akkor ez mintha egy kicsit kínaiul lenne, pedig hát van ennek. Nekem is úgy tűnt, igen. Hát fel kell vennünk a ritmust, viszont ezt beleírtad a verseidbe. Igen, igen. Ezzel hangsúlyozni szerettél volna valamit, vagy felhívni a figyelmet, vagy mi volt a célod? Igen, van egy Véletlen című versem, ami úgy keletkezett, hogy tanítottam az egyetemen, és diákjaim, akik egyébként odafigyelős diákok voltak, ott valamint pusmogtak az első sorban, kérdeztem, mi az, ami jobb, mint az óra. És kiderült, hogy tényleg jobb, mint az óra, elkezdték gyűjteni ennek a tündi-bündi nyelvnek a gyönyörű vadhajtásait, tehát, hogy az Isten bizony az istibizi, a halálkomoly az halálkomi, a karácsony ajándék karjai, a született feleségek szülcsi-felcsik, a halálos baleset az halibali, és így tovább. Persze, tehát nem mondom, hogy a szlenget, vagy annak bármely műfaját, vagy változatát szeretni kell, de ez egy létező jelenség, és igazából nem nagyon tudjuk, hogy szép, csupa szép dolgok fognak-e bekerülni a nyelvbe, vagy amiket mi ma, most csupa szépnek tartunk, és ki az a mi egyébként, mert ahány ember annyiféle. Én hallottam nagyon decens, egy kitűnő karvezető művelt asszony, és azt mondta, hogy na most leteszem, mert megjött a kajci majcím. Na most ugye elvileg ez azért praktikus ez a rövidítgetés, mert nem azt mondjuk, hogy megyek a mozgókép színházba, hanem ezt ugye a 30-as években már kitalálta Herta Jenő, hogy mozi, és kész, és akkor röviden lehet mondani, hogy melyek moziba, gyalog moziba. És ugye a zsebkendőn is, léci, adj egy zsepit, és akkor így el lehet kapni a gravitációt. Mint ha azt mondom, hogy légy oly barátom, és adj nékem egy zsebkendőt, akkor már lehet, hogy késő. Viszont amikor azt mondjuk, hogy Xiaomi-o, ugye akkor már ugye kétszer olyan hosszút mondtunk, tehát ez a rövidítős, légytakarékos, ez nem annyira érvényes. Úgyhogy nekem nagyon megtetszett ez, mint nyelvi alakzat és mint nyelvi forma, hogy kovjubi pörivel és így tovább. Egyébként a kedvencem az a hálózsákszót, felejtsük el, csicsizacsi. Az azért kicsit oda tesz már, szóval azért ezt tényleg használják emberek. Ezt élő emberek használják, én ezen beszabehute. Szóval, hogy ennek nincs se vége, se hossza, és ez egy kreatív dolog, akkor is, hogyha egy olyan, tehát hogy az emberben kelt egy olyan benyomást, hogy Jézus Mária, de az is biztos, hogy van egy ilyen tolvajnyelv funkciója, tehát hogy emberek egymás között beszélgetnek, és semmit nem veszünk le belőle. Mennyire korosztályfüggő ez? Tehát arra gondolok, hogy mondjuk egy fiataltól látni egy ilyen SMS-t, egy üzenetet, egy beszélgetést, az egy picit olyan visszatetsző lehet, de mondjuk számomra egy idősebb korosztály, amikor így beszél, az pedig nagyon vicces. Igen. És elfogadottabb talán. Igen, hát a fiatalok meg azt tartják viccesnek, hogyha mi korunk beliek, Istenem, próbál menőzni, vagy ahogy ugye ez a klasszikus, hogy álmodik a nyomor, ugye ezt már gyerekkoromban is mondták, hogy álmodik a nyomor, és ma is még szoktam kérdezgetni fiatalokat, hogy ez menő duma, hogy álmodik a nyomor, és ez egész egyszerűen Ady Endrétől jön, valahol talán legutolsót álmodik a nyomor, ez egy nagyon mélyen szociálisan együttérző vers, hogy valahol a nyomor álmodik, és milyen szomorú, hogy emberek nyomorban élnek. És akkor ez valahova oda lesüllyed, vagy hogy hát azt mondjuk klasszikusan, hogy lesüllyed, de ki tudja, hogy fölröppent, ahol mindenki, vagy legalábbis nagyon sokkal többen használják, mint ahányan Ady verseket fejből ítézgetnek. Van egy gyermeked. Igen. Érted őket? Ki hozza a szlengeket? Te viszed haza, vagy ők, akik tovább fejlesztenek téged? Hát ők is hozzák, nagyon jó, szóval csapatjuk keményen a szlenget oda-haza. Tehát, hogy sem felmagasztalni nem akarnám a szlenget, sem elítélni. Ha valakinek minden második szava az, hogy húzza, akkor az ugye ez egy egysíkó dolog. E között is különbség. De hogyha minden második szava az, hogy ó, minő, pompázatos, légnemű,
lények rödösnek az levegőbe. Tehát, hogy ez még nem életszerű. Tehát, hogy nem valamiféle fenkölt nyelven kell beszélni, szerintem a kreatív nyelv használat az a fontos. És amikor múltkor megyek az utcán, és mondja egy fiú, mondja egy lánynak, hogy te figyelj, most ne rinyáljál, hát egész jó nyálakat nyúlsz. Hoppá, mondom, mit nyálakat? Először nem is értettem. Tehát, hogy egész jó pénzeket kapsz. Tehát a pénzre a nyál, hát ez gyönyörű a maga nemében, gyönyörűen gusztustalan, mert ugye csináltak ilyen felmérést, hogy embereket megkértek, hogy köpjék ki a nyálukat egy pohárba, és igyák meg. Így 10 emberből 9 azt mondta, hogy fúj, nem. De hát akkor egész nap logikus, egész nap köpködnünk kéne, mert nyál van a szánkban, undorító. Nem? Hát mert az onnan jön. Tehát akkor, amikor már kikerül egy teljesen tiszta pohárba, akkor már... Tehát egyrészt nagyon elemilyen undorítónak találjuk a nyálunkat, másrészt nyál nélkül nincsen semmi, van egy barátunk, akinek a nyálmirigyei eltömődtek. És azt ne tudjátok meg, tehát minden két percben kis vizet kell iszogatnia, éjszaka úgy ébred fel, hogy tiszta sebb a szája a lélegzéstől. Tehát ugye a pénz is ilyen, hogy elemilyen szükségünk van rá, és elemilyen gusztustal, mert látjuk, hogy két fillérrel leütnek egy nyugdíjast és annyit. Tudsz esetleg a versetből idézni? Ez a csomizom a ruciba a habtestem, tini bugyi gumia bemélyedten. Na de te, mint irodal már, hova teszed ezt? Tehát melyik polcra a szlengeket? Hát ez egy tünékeny nyelvi divat, és hogy hasznos vagy nem hasznos, hogy mit hoz, mit nem hoz, ezt csak a jövő fogja eldönteni. Én úgy szoktam ezt a versemet nevezni, hogy ez a jövő nyelvemléke. Mert valószínű, hogy 20-30 év múlva nem nagyon fogjuk érteni, de azt is érdemes tudni, hogy ez a jelenség, ez nem ma született, tehát az 1910-es években pesti fattyú nyelv néven már létezett, tehát hogy a Lipótváros az Lipi volt, a Ferencváros az Franci, a Duna az Duncsi, tehát lemegyek a Duncsihoz a Franciba, ezt akár József Attila is mondhatta volna, lehet, hogy nem így beszélt. Tehát, hogy a nyelvi divatok jönnek, mennek, léteznek, csomó minden megmarad belőle, locsi, fecsi, trabi, zsepi, balcsi, ezt mindannyian használjuk. Tehát ilyen nagyon-nagyon színes, szőttes ez, és arra érdemes szerintem vigyáznunk, de ez csak az én ajánlatom, vagy az én tanácsom, hogy legyen robbanó erő a dologban. Tehát, amikor valaki azt mondja, hogy fú, ez a csaj egy tiszta, egy szenvedőgép, akkor látjuk el, hogy szenvedő. Jaj, az anyám, jaj, az apám, jaj, a munka, jaj. Ebben a magyarok óriásiak vagyunk, szenvedő gyáraink vannak. Igen. Tehát gyártjuk a szenvedést ipari mértékben. Tehát, hogyha valami képletes, szép, és akkor ugye abból keletkezhetnek ilyen érdekes kis anomáliák is, hogy zsír a hajad. Na most ez egy dicséret, vagy nem? Igen. Ugye belegondolunk. Igen, hát mondjuk az enyém az akkor dicséret lenne. A másik az pedig az, hogy a szlengektől egy picit kíváncsiak a véleményedre, hogy mit szólsz a rövidítésekhez, mert a szlengeknél ugye nagyon sok esetben van olyan, hogy a hogy az csak egy H betű, a nem tudom, a szerintem az csak STM. Tehát, de ez most az SMS-ekről beszélsz. Igen, De szerintem ez is be fog jönni, mert én hallottam olyan fiatalokat, aki már így beszél. Az a baj, hogy kikopik. Tehát én is észrevettem magamon, hogy mikor gyorsan ír az ember egy SMS-t, akkor nem használom úgy mondjuk a veszőt. Soha? Ékezet? Szinte soha? Ékezet nincs, igen, hogy helyett há. Tehát, hogy igazából oda kellene figyelnünk, hogy ezt eltenni egy kis csomagnak, és tudni, hogy a magyar helyesírás maga hogy működik. Hát igen, ez egy kérdés, mert ugye maga magyar helyesírás is változik. Tehát, hogy például ott van a J és az Elipszilon, ami egy ilyen szent tehén a magyar helyesírásban. Közben pedig hát igazából funkcionalitása már nincsen. Tehát valljuk meg az, hogy gólya az azért gólya, mert gólának is hívták bizonyos vidékeken, ez már egyikünknek az agyát se járja meg. Szóval, hogy igazából, és akkor a papagájtól, szóval van egy csomó olyan, amit még egész komoly emberek is véletlenül eltolnak, és akkor, vagy a muszáj, ugye hányszor láttam még művelt emberektől is elipszilonnal írni. És szóval, hogy a helyesírás sem egy szent, én azt gondolom, hogy amíg ez megmarad így a maga helyén, tehát, hogy én csetelek, és akkor rövidítem, hogy. Addig igazán nincs vele semmi gond. Tulajdonképpen azt se lehet mondani, hogy akkor gond lenne vele, hogyha a jövőben, mit tudom én, 20 év múlva mindenki azt mondaná, hogy szeretném meg. Tehát, hogy nem valószínű, süsű a sárkány legfeljebb az, aki így fog beszélni. Ez kicsit olyan, mint ahogy az angol szavak is bejönnek a nyelvbe. Egyik barátom mesélt, hogy döngették a rock'n'rollt egy ilyen garázs helyiségben, és akkor egyszer csak nyílt az ajtó, és bejött egy ilyen nagyon talpig metál ember, hosszú haja, napszemüveg, minden. És azt mondta, rágózott, azt mondja, cool ez a place, csak kicsit kevés itt a lights.
ezt így nyomta. Igen. És hát ugye ebben a formában ez eléggé bizarrul hangzik, de nagyon sok mindent meg átveszünk. Azt mondjuk, hogy egérpad. Ugye ez a mouse padből jön, ami eredetileg egérpárnát jelent, az is cuki, hogy ott szunyókál az egér a párnáján, de az egérpad az is jó, hogy ül kinn a ház előtt az egér. Tehát egy nagyon buta félrefordítás, mégis marha jó a hangulata. Tehát én azt se gondolom, hogy valami, amit így átveszünk, átrakjuk, puf. Jó, hát akkor én viszont szlengesen, akkor csácsomi. Csácsomi, sőt, hallottam ilyet, hogy csöcsi. Tehát... Ja, ez ne. Köszönjük High szépen. High five. Köszönjük. Köszönjük.